Nos, akkor üdvözlök mindenkit az immáron tradicionális negyedik Bicske Party. Hullám! Nagyon sok standard arcot látok, de az újakról sem feledkeztünk meg, úgyhogy bővülünk. És akkor a szokásos köszöntői már negyedszerre. Vigyünk a barátságra és az ellenfél véres posztulására. Gondoljunk azokra, akik nem lehetnek most itt velünk. Ígyunk Zeusra, a főistenre, és Afroditére, a szerelem gyönyörű istennőjére. De sose felejtjétek, ne adjátok fel szabadságotokat egy nőért, egy nőnemű élőlényért, csak azért, hogy nyugalomba telhessenek. Húzát, békességet, cigánymentes nemzetséget! És Magyarország nem ország, Nagy Magyarország a mennyország. Élnek heteroszexuális férfiak és a biszexuális nők! Egészségügyre! Egészségügyre! Úristen! Jó, megint kocintok mindenki! Szerintem idén megtanultátok ráfelméletesen számolják! Hányan vagyunk mögé, én megmondom. Ma? Igazából előfordul. 15 oldalas dráft. És mögé kell, nem is Megkapcsolhatod, hogy köszönöm.